No gyertek, pipikék! Gyertek, már itt hagytok, ugye? No te is kapsz. Pipikék, pipikék, pipikék! Pipikék, pipikék, pipikék! Pipikék, pipikék! Szegény édesapám mindig azt mondta, gyerekeim, a kaput nem azért csukjuk be, hogy ne gyűjjön be rajta senki, hanem az, hogy a szél ki ne fújja. De az öregeknek még megvannak a napjaik számolva. Mert mondják ide, hallgassál, hogy 60 év után minden nap a játék. Most én már akkor 18 évet kaptam ajándékba. Csak szenvedéssel már mostan. Ha nem olyan sokkal is, de csak nem mindegy már, no. Maga is van az ember. Megnézem hány óra. De még a csúfot nem lesz becsukni, majd kopognak. Ide hallatszik a fejsze kopogás, egy lányom kézzetnek a háton, az a csókérett kötény forgások. De nem még anyám, mert hontsítok látok, mert csak fáradt csókérják a forgások. Szívemcsókot ígértetném érte, a tizediket meg rájadásuk érte. Anyuka! Na. Ne úgy mondja, hogy na, hanem tessék. Na, tessék! A betegkönyve magának mikor is jár le? 4-én. 4-én. Akkor én úgy gondoltam, hogy én ráérek hétfőn, és akkor menjünk el ahon a Rózsikáhon azt a valami izoványit, vagy mi az angyalt kérni, hogy akkor lehitelesítsük a betegkönyvit továbbra is. És akkor találkozunk. Hát én úgy gondoltam, hogy én még a Városházákon meg majd tényüljük, megbeszéljük, hogy 9 órára, vagy 3-4-9-re, vagy úgy valahogy ott majd találkozunk ott a... A tiéd tisztán idegyenek. Tényleg. Elvigyelek. Mama kabát kell a házára? Kéri az egészet? Nem, csak az... Nem kérem én az egészet. Balázskám, ilyet kérsz-e szívem? Ha?
Így. Éppen kopogni van. Na, kicsit. Van itt kukoricában. Milyen? Szemeské vagy dará? Van olyan is. Dará is van. Az mennyibe kerül? Mennyibe kerül? Hát úgy, mint a kukorica, meg 10 dinárt még ráteszünk minden 10 kilóra. Most ezt kamerára végy? Jaj. Na mennyit akarsz vinni? Hát 400 dinárom van. Azért ad, az kész. Ennyi adjon. Annyi adjon, az kész. Hát mondjad meg. Akkor még majd izgalmas. Most lesz egy kamerára is még. Hát jóval hagyd menjen. Nem loptam semmit se. Semmi bajod nem lesz. Nem loptam semmit, meg én csak az enyémet ne bántsák. Ja, Én biztos, hogy nem viszek el senkitől semmit, még egy csirkét se. Pedig gyűnnek be, meg az enyémek is mennek. De megvannak. kockok se vitték még el. Fotok. Vágtunk. De még marad bele. Ha nem kell. Jaj, de jó nehéz. Várjál. Na, bírom én. Ettől nehezebbeket is emeltem én már. Hála jó Istennek. Nem tudom, fogjatok. Hát 25 kiló. Na így jó lesz? Majd tolom. Majd tolni hozzá. Jaj, már majd szétszól. Egy csöpp. A csirkéknek is. Jó lesz. Ezért úgy beszekeljük a kajáikat. Persze. Kapom, hogy már szép leeső a zsák. Viszlát. Mennek. Na, ott is szokott lenni. Ez még eddig nem volt, ez véres. Ez első tojás. Majd megnézem, hogy a szalmában van-e. Látod, ilyen létrán van. Hogy van egy tojás ebben lukba, ki szokott lenni. Nem olyan könnyen méka. Látod? 3. Ide is föl kell másznom minden napot. Na, itt is van 2. Na, már összetörtem. De ezt még el lehet használni. Így
így ugye csak a nejlonnal, mindennel csak más azért. Nincsen mostant mi a csuda nóták. Én bementem mindjárt a betegsegélyzőbe, mikor el lett temetve egy hétre. Ott bevittem a betegkönyvét, az igazolványát a rendőrségre, minden. Azt ki kellett fizetnem mostan decemberben 51 000 dinárt. Mert a betegsegélyzőben nem tűrülték el. Azt én ezt nem szégyellem másnak is megmondani. Azt akkor most addig jártunk utána, hogy most megkaptam az ingyen betegséget. Nem a betegséget, hanem a betegkönyvet. No, mostan majd nem kell fizetni. Ha igaz lesz, mert november 1-ig levem pecsétölve. Hogy majd most aztán, hogy mi lesz, nem tudom. Hogy ami kis pénzem volt, meg a lányok segítettek, azt mind oda kellett fizetnem. De azért fizettem ki, de hallgassál decemberben, mert ha nem fizetem ki, akkor január 1-én már megint ráteszik a kamatot. Ott 51 000 dinárral jár ám neki kamat is. De mink a villamba, ha előre vagyunk is 1000 dinárra. Nekünk nincsen kamat, de ha 10 dinárra le vagy maradva, már egy dinár 2-t rátesz kamatot. Azt nem bánom, nem szégyellem, mindenkinek van mi a csodába is egy téglája, ott annak enni is ottan meg, majd jön a tél, azt melegen leszek, ha lecsuknak. Én ezt se szégyellem, mert ami a szívemen a számon. Én nem bánom, ha kitűrölöd is, vagy amit csinálsz vele, de ez így van. Ez így van. Hogy szegény asszony létemre, nekem nem adtak még egy dinárt se. Nem kérdezik meg, mint... Már ne szóljak semmit, mert már így is többet beszéltem. Csapd el egy kicsikét. Csapd el egy kicsit. Későn este pedig 6-11 fok között lett a hőmérséklet. 3 perc múlva 4-9, hírek az utakról. Egyre több helyen köd zavarja a közlekedést. Ücskénél tovább az Alföldön, Pács-Kiskun megye nagy részén, valamint Kisújszállás térségében. Bajom, hogy elmegyek a betegsegélyzőbe, lepecsétölni a könyvet, de megnézem elsőbb, hogy van-e adó vagy valami. Jó. Mert adócédulát nem kaptam. Megnézzük, néni, milyen névre kérik? Bellér Ilona. Bellér Pála Ilona. Úgy van az adócédulán. Hol lakik a néni? Melyik utcában? Majdánszka 4. Majdánszka 4. A Szúnyogfaluba, tudja, hogy hol van a Szúnyogfalu. A néni földadóba tartozik 612 dinár 30 parával, az a negyedik negyed, amit a jövő héten fog kapni. Igen. A betegkönyvecskére pedig kifizette az eddigi kötelezettségét, ami van. Igen. Tehát minden rendben van, nyugodtan mehet és intézheti a betegkönyvét a betegsegélyzőbe. Köszönöm. Nem adós. Szívesen. Viszontlátásra.
Amelyik nem nagyon fényes. 2, 4, 6, 8, 10, ebből 10. Arról tegyem, arról. Erről felül, ez nem olyan fényes. Jó. Sok tyúkja van? Hát 20. 20. Köszönöm. Na, kipróbáljuk. 3, 4, 5. Köszönöm szépen, tessék. Három kiló húsztet a mennyien magát. Köszönöm szépen. Na, gyere! Gyere! Te nem a miénk vagy. Megnézed a szegénységet. Hozlak a hátamba. Így a lapátra ki szoktam szedni a hörnyét. Így. Itt a balta, ez mindig itt van. Ezt nem kell keresni. Hát még te is begyüttél. A vendégmacska is. És légy vidám, köss a nyakkendőtől csokrot komát. A mellényed is pepita, szíved már ismeri a Dixieland szertelen ritmusát. Egy sétapáltál és légy vidám, köss a nyakkendőtől csokrot komát. Most akkor ittent egy kicsit. Megjújtsuk. Éppen meghájaztuk a kalátot. Most már jó is lesz. Úgy a sarkára, hogy aztán össze lehessen csinálni. Az egyikben több, mint a másikban kevesebb, azon ne idegeskedjék. Ó, tehát jönnek anyádék. Nem telefonáltál neki? Nem beszéltem.
Mondtam, hogy hogy én is ide készen kérek. lesznek a képek, akkor szólnak. Ó, melegszik, jó. Vagy meleg még? Még a dió egy kicsit meleg, de nem olyan. Hát vedd le a tetejét, azt akkor jobban hű. Jó lesz. Jó lesz? Nagyon finom. Van, de amúgy van az iskolában. Jó, azt is meg kéne Mondjad meg, hogy miért Jó van, jó. Jó, most még a suliba van. Jó van, szia, jó legyél. Köszi a kalácsot. Jó van, jó legyél. Csak úgy van az ember már, mikor nem bír semmit csinálni, jobb volna meghalna, de hát elevenen nem bújhat a föld alá senki. Még oda nem ér az idő.